Köszöntök minden megjelentet ezen a ma kora esti fórumunkon. Külön köszöntöm dr. Kovács József országgyűlési képviselőnek, illetve a térségi tanácsnokot és a képviselő fideszista második helyén szereplő jelöltet. Zalai Mihály úr elnézését kérő, hogy nem tudott eljönni, de mint polgármesteri jó okkal felvázott alpolgármester, a mai rendezvényekről Mezőberényből kellett visszafordulni, Jómendrődre is idejött volna a rendezvényre, de sajnos a városügyei visszaszorították a saját városába. És külön köszöntöm a Káver Televízió nézőit, illetve a megjelent polgármester és képviselőjelölteket, akik megtiszteltek minket azzal, hogy eljöjjenek és meghallgassák a mai este elhangzó gondolatainkat. Akkor bele is vágnék. Először magamról egy pár szót, akit nem ismernem. Poszt Imrének hívnak. 74-ben születtem, 1974-ben, és 97 óta élek Okány községben. 99 augusztusától az Okányi iskolába tanítok, és közben bejártam a térség több iskoláját, tanítottam még Sarkat keresztúlon Geszteln, úgyhogy a vidék problémáit úgy érzem, elég jól sikerült megismernem. Egy kislány édesapja vagyok, és tavaly ősszel lassan egy éve házasodtam másodszor. Családommal itt tervezzük a jövőnket, és éppen ebből az okból kifolyólag szeretnénk, hogyha ez a település fejlődne és élhetőbbé válna, nem csak külsőségekben, hanem megélhetés szempontjából is jobbá válna. 2002. októberétől vagyok a helyi képviselőtestület tagja. Ebben a 3 ciklusban igyekeztem a lakosság érdekeit szem előtt tartva végezni a dolgomat. Több bizottságban voltam tag, illetve elnököltem az első ciklusban a mezőgazdasági, ebben a ciklusban pedig a településügyi bizottságot, a 2006-tól pedig a pénzügybizottság, illetve a mezőgazdasági bizottságnak voltam tagja. Később, mikor Laci távozott, akkor átvettem tőle a bizottságot. Júniusban döntött úgy a helyi Fidesz csoport, hogy önálló jelöltet indít a személyemben. Azóta többen megkérdezték, hogy miért indulok el Zoli ellen, meg jó meggondoltam, hogy Zoli ellen elindulok. Én be szeretném szögezni, nem Fekete Zoltán ellen indulok el. Nem valaki ellen, és nem valaki miatt indulok el. A szolgálatomat szeretném felajánlani a falu lakosságának, és ezt a szolgálatomat igyekszem a lehető legjobb tudásom szerint a munkám során elvégezni. A vitákat eddig sem kerültem, a elveim mellett kiálltam, többször kerültem vitába, akár képviselőtársaimmal, akár a falu vezetőjével, hiszen ha olyan döntés helyzetbe kerültem, ahol úgy gondoltam, hogy az előterjesztés nem a falu lakóit érdekét szolgálja, ott mindig felemeltem a szavamat. Időnként sikerrel, időnként kisebbségben maradva. Le kell szögezni, az eddigi vezetés sem csinálta rosszul a dolgát, de mi úgy gondoljuk, hogy ennél lehetne sokkal jobban. Sokkal több lehetőség volt az elmúlt időszakban is, mint amit kihasználtunk, és a következő időszakban is nagy lehetőségek állnak egy ekkora település előtt is, mint ami a Okányi. Úgy szoktam megfogalmazni, hogy nem azzal van a probléma, amit eddig csinálta a falu vezetése, hanem az, amit nem csinált. Több olyan lehetőség mellett mentünk el, ami a falunak jó lett volna. Nem tettük meg azokat a lépéseket, amiket meg kellett volna tenni, és ezzel sok esetben véglegesen szalasztottunk el olyan esélyt, ami
biztosan előre vitte volna a településünket. Úgy írtam le magamnak, hogy időnként későn és lassan reagáltunk azokra a változásokra, amik elénk kerültek. Majdnem egy évtizedes példa, még az első ciklusban, 2004 környékén volt az utolsó lehetőség arra, hogy egy idősek otthonára lehessen pályázni. Akkor én és az akkori feleségem egy 15-20 oldalas tanulmánnyal mentünk oda Zolihoz, hogy hogyan lehetne fenntarthatóan egy idősek otthonát megvalósítani. Azt a lehetőséget elhalasztotta, talán, hogy lesz majd később, és pályázat és nem volt. Ismét elmondom, nem az a baj, hogy mit csinált, hanem hogy azok a lehetőségek, amik előttünk voltak, nem lettek minden esetben teljes mértékben kihasználva, és ez több esetben azért a falunak a kárt is okozhatott és okozott. Nem csak ez volt az a rész, amikor vitába keveredtünk polgármester úrral. Ebben a ciklusban Godó képviselőtársammal többször próbáltuk arra noszoktatni a testületet, hogy a gazdaságfejlesztés irányába is föl kéne használni bizonyos mennyiséget abból a pénzből, amit a falu lakói a gázvagyonnal összeraktak. Hát sokat nem kaptunk ezért az ötletünkért, kisebbségben maradtunk, sőt még Károly úrral kapcsolatba is került hirtelen miniszterelnök úrral. Tehát ez a hozzáállás sajnos nem a falut viszi előre, és nagyon jó dolog, hogy a falu központja megszépült. A faluban igen szép beruházások történtek meg. Az egyetlen probléma az, hogy ezek a beruházások nem termelnek. Sem a játszótér, amire nagy szükség van, sem a falu központnak a megszépülése, amire nagyon nagy szüksége van a falunak. Nagyon nagy szükség volt a szociális ágazat fejlesztésére, és ott azért sikerült egy-két munkahelyet teremteni, de igazán ennél sokkal nagyobb volumenbe kellett volna a munkahelyteremtést megtenni, hiszen ha így folytatjuk, akkor ebbe a faluba nem fognak visszajönni a fiataljaink. Mi az, amin változtatnánk? Hát az első anyagunkon, amin kijöttünk, kulcsmondatokat írtunk ki, hogy mi az, ami a jelenlegi vezetéssel ellentétben mi változásokat hoznánk. Közbiztonság javítása. Legutolsó testületi ülésen kaptunk egy beszámolót pont a rendőrségtől, amelyben örömmel konstatálták, hogy javuló közbiztonsági statisztikával rendelkezik a falu. Ezt elfogadtuk, de azért azt tudni kell, hogy a falu lakóinak nagy része úgy érzi, hogy ez nem igaz. Ennek több oka van. Egyrészt a bejelentés ritkul. Egy kisebb lopás esetén az ember már legyint, mert nem fogja azt mondani, hogy most egy kerékpárért, 2 tyúkért, egy kasszáért a rendőrséget hívja, mert úgyse lesz meg alapon. És ez a látencia sajnos azt fogja mutatni, hogy nekünk javul a statisztikánk, viszont romlik a közérzetünk. Ugye a közérzetet az is rontja, hogy az elmúlt időszakban csak most mondjuk az elmúlt 3 hétben 2 alkalommal is keveredett okán olyan helyzetbe, hogy a rendőrségi hírekben megjelent. Ugye ez se a javuló közbiztonság irányába mutatja. Sajnos napjainkban nem lehet szinte olyan rendezvényről tudni, ami után ne lenne valamilyen rombolás, ne lenne verekedés, akár egy retro diszkóról van szó, akár egy Szent Mihály napi megemlékezésről, mindegyik után. Vagy verekedésről, ha az ember az utcán, a Facebookon és mindenhol. Vagy a felállított bálababákat rongálják meg olyan emberek, akik
úgy látszik túl erősek lesznek hirtelen. Magyarul azt szeretnénk elérni, hogy nagyobb rendőri jelenlét legyen a faluban, ezért többször felmeltük a szavunkat, és valamilyen szinten itt is könnyen fogadta el a faluvezetése azt, hogy nincs. Nagyon helyesen az idei évben megnyertünk egy olyan pályázatot, melyen térfigyelő kamerákra pályázott a település. Ezzel csak az a probléma, hogy ebben is valamivel később léptünk, mint ahogy kellett volna. Az előző ciklusban többször felvetettem a rendőrségi meghallgatásokon ezt a témát. Általában abban maradtunk, hogy most nincs rajta rá pályázat, ne foglalkozzunk vele. Majd 3 évvel ezelőtt egyik képviselőtársam felvetette, és akkor egyből napirenden maradt. Nem kell meg erről többet hozzáfűzni. Kicsit lassan lépett a faluvezetése ebben az ügyben is. A második pont, amivel a szóróanyagunkon is megjelentünk, hogy több szóró munkahely településen. Itt voltam csütörtöken Szívós László polgármesterjelöltnek a bemutatkozó rendezvényén, és egyébként értem azzal vele, hogy nagy és hirtelen változásokat nem lehet elvárni, akármilyen vezetés kerül is a falu élére. De annál többet kell tenni, mint amit eltettünk. A következő időszakban nagy lehetőségek lesznek, hiszen az Európai Uniós támogatások keretében 8000 milliárd plusz 1000 milliárd forint érkezik az országba, melynek 60%-át gazdaságfejlesztésre kívánja a kormány fordítani, és erről a uniós bizottsággal a megállapodás megtörtént. Ha valamikor, akkor most lehet igazán tovább nagyobb lépéseket tenni a gazdaság fejlesztésébe, de ehhez az kell, hogy támogassuk azokat a vállalkozókat, akik itt vannak már most, és ne menjünk el olyan lehetőségek mellett, amik esetleg adódnak. A vállalkozóknak nem csak az a lehetőséget kell megadni, hogy megkapják az információt, ez sem történt meg eddig, és nem csak olyankor kell a vállalkozókhoz oda menni, mikor az iparőzési adót be kell szedni tőlük, hanem, ahogy én a saját szövegemben leírtam, nagyon fontos, hogy jobb és szorosabb együttműködés alakuljon ki az önkormányzat és a vállalkozók között. Ebben akár az is belefér, hogy fölhívjuk a figyelmüket egy-egy pályázatra, ebben az is belefér, hogy esetleg valamilyen támogatási rendszer dolgozzunk ki a vállalkozók számára, és erre azért van szükség, mert nem az önkormányzatnak kell lenni a legnagyobb munkáltatónak. Nagy szerencsénk van, hogy itt van a Hajnal István szolgáltató központnál, rengeteg embernek munkát ad. Nagy szerencsénk van, hogy az önkormányzat még tud foglalkoztatni, de igazán csak úgy tudjuk a falut megtartani, hogyha a vállalkozók is tudnak fejleszteni, a vállalkozók is tudnak embereket fölvenni és megélhetést biztosítani. Mivel ez egy lassú folyamat, sokáig szükség lesz a közmunkaprogramra. Viszont ott is nagy szükség van egy kicsit a fejekben az átalakulásra. Jelen pillanatban is folyik mezőgazdasági tevékenység a faluban, működik a szociális földprogram, működik a konyhakerti növénytermesztés, működik többé-kevésbé bizonyos területeken az önkormányzatnak a termelése. De úgy nem lehet egy fóliában növényt termeszteni, hogy egy fólián belül 4 fajta növény. Aki ilyesmit tesz, az nem tudja biztosítani a 4 fajta növénynek azt az igényt, amire szüksége van. Át kell gondolni, és olyan embert kell ezeknek a földdel kapcsolatos programoknak az élére tenni, aki ért hozzá, aki szívvel lélekkel csinálja, és aki esetleg hasznot is tud termelni ebből.
Az önkormányzatnak vannak üres portái, ezekkel is kell valamit kezdeni. Némelyiket kiadjuk, némelyiket kaszáljuk. Okány területe igazán sok, mivel elég kötött a talaj, sok mindenre nem jó, viszont a kertészet kultúrákon belül is vannak olyan kultúrák, melyek magas hozzáadott értéket kell termelni, és ezzel sok munkát biztosítanak, és értékes termékeket tudnak előállítani. Szívós jelöltásom az erdőtelepítéseket mondta külső területekre. Én hasonló gondolatnál fogva vezérelve a belső területek üres portáira, gyümölcsösök telepítését gondoltam. Egyrészt sok munkát tud adni az embereknek, hasznos munkát, és a magas hozzáadott érték miatt ezeknek a feldolgozása esetén igen jó megtérülést is tud biztosítani, abban az esetben, hogyha ennek gazdája van, abban az esetben, hogyha ezt úgy meg tudjuk csinálni, hogy jó legyen. Vannak olyan gyümölcsök, melyek elviselik és jól tolerálják a okányi talajt is, és vannak lehetőségeink, melyeknek segítségével ezt az ágazatot föl lehetne futtatni, és amivel megélhetést lehetne biztosítani az embereknek. Ez természetesen nem egyik napra a másikra fog megtörténni, hiszen egy gyümölcsös betelepítését követően jó pár évnek el kell telnie, hogy termőre forduljon, viszont azt követően ezzel lehet már gazdálkodni. Fiatalokat a faluban kell tartani. Ez mindenképpen alapvető célja az önkormányzatnak. Ha elmennek a fiatalok, elöregszik, elhal a falu. Ha nem tudjuk itt tartani a fiatalokat, akkor néhány éven belül elérjük azt a határt, amikor rohamosan el fog fogyni a falu, és nem marad helyén csak néhány száz, néhány ezer pár száz ember. Miért mennek a fiatalok? Nincs munka, erről már beszéltem, és az a szabadidő, ami van, azt nem lehet hasznosan eltölteni. Nem lehet hasznosan eltölteni, mert nincsenek olyan közösségi terek, ahol a fiatalok oda mehetnének és elbeszélgethetnének, valamilyen közös szórakozással eltölthetnék az időt, hiszen egyrészt a művelődési ház nyitvatartása olyan, amilyen, 8-tól 4-ig, igény szerint esetleg kicsit tovább. Amennyiben én kapnám meg a lehetőséget, hogy a falut irányítsam, a művelődési ház nyitvatartását egyértelműen olyanná kellene tenni, hogy a fiatalok szabadidejüket el tudják tölteni. Egyértelműen, hogy hétvégén egész hosszan, és hétközben is, főleg a délutáni időszakban. Annak nincs értelme, hogy 8-tól 4-ig nyitva tartunk egy művelődési házat, és amikor azok a fiatalok, akik véletlenül dolgozni is tudnak, letelik a munkaidejük, akkor egy zárt művelődési házat találnak itt. Annak nincs értelme, hogy ne adunk lehetőséget, hogy ők összejöjjenek beszélgetni. Mert abból az lesz, hogy a falu központjába fognak leülni valahova, ott fognak beszélgetni, zenét hallgatni, és akkor azt lehet hallani a képviselőtestület ülésen, hogy az ott lakókat zavarja a zaj, az ott maradt a napraforgóhely, hiszen a fiataloknak nincs hova menni. Nem kell nekünk megmondani, hogy mit csinálják a fiatalok, nem nekünk kell megszervezni nekik a lehetőséget. Nagyon jól meg tudják szervezni a fiatalok, hogy ha kapnak lehetőséget, hogy mit szeretnének csinálni, helyet kell nekik elsősorban adni, és akkor, ha van egy olyan ember, aki lehetőséget biztosít az ilyen önszerveződő köröknek, akkor hasonlóképpen meg lehet a művelődési ház estéjét tölteni, mint ahogy az elmondások szerint a 80-as években, 70-es években volt. Nagyon nagy kihívása egyébként a számítógépnek a leküzdése, de én úgy gondolom, hogy az okányi fiataloknak van rá igénye, hogy együtt töltsék az idejüket,
az okmányi fiataloknak van rá igénye, hogy hasznosan töltsék el az idejüket, és hogyha erre lehetőséget kapnak, akkor ebben, vagy egy másik művelődési házban, attól függően, hogy mire lesz lehetősége a önkormányzatnak, biztos, hogy tudnak hasznosan időt tölteni. Megfelelő felügyelet mellett, hiszen hogy ne legyen az, hogy egy rendezvényen, ahol lenne biztosítva biztonsági szolgálat, ott például a kitett dísztárgyakat a színpad elé dobálják, mint hogy ez megtörtént, nem olyan régi dolgokban. Civil szervezetek támogatásának igazságosabbá tétele. Hát ez már régi adóssága a testületnek. Általában volt mindig egy-két képviselő, aki mondta, hogy meg kéne reformálni. Egyszer legutóbb talán 2004-2005-ben próbáltunk ilyesmivel. Azért nézett Lacira, mert akkor még ő is testületi tag volt. De úgy maradt mindig, hogy a civil szervezeteket úgy támogatjuk, hogy tavaly ennyit kaptak, na kapjanak idén is ennyit. Az, hogy mögött van-e valós tevékenység, ahhoz, hogy mennyi hasznot termeltek ezzel a közösségnek, amit képviselnek, azt általában nem vizsgáltuk. Ciklusonként egyszer-kétszer felemeltem a szavamat, és akkor mindig azt mondták, most hagyjuk el így, majd jövőre. Ez a mai jövőre, ez nagyjából 8-10 éve zajlik, amikor először fölvetettük, és idén utoljára vetettem fel ennek a testületnek, hogy ezt meg kell reformálni. Itt én is azt mondták, hogy na majd a következő testület. Nem az a baj, hogy támogatjuk a civileket, sőt, ha lehetne, még jobban kellene támogatni. A civil szervezetek óriási értéket teremtenek így is a településen. Sokat dolgoznak azért, hogy ilyenné váljon a település, amilyen, viszont a támogatások nem arányos. Én azt tűztem ki, hogy a civil szervezetek támogatásának megreformálása ne a hagyományelv érvényesüljön, nem mint a tavalyi értéket kapják újra plusz-minusz 5-10 ezer forinttal, hanem a valódi teljesítményt kell támogatni. Mit tett azért a közösségért, amiért létrejött? Mennyit dolgozott? És milyen hasznot hajtott a falunak, illetve a falu lakóinak? Kell támogatni a sportot ugyanúgy, mint a településszépítőket, kell támogatni a különböző alapítványokat ugyanúgy, mint az egyesületeket, de csak a valós munkát. Ne legyen az, hogy támogatunk egy szervezetet csak azért, mert van, hanem azért támogassuk, mert dolgozik. És tettem még egy megjegyzést az önkormányzat munkájában a képviselőtestet hatáskörének bővítése, erősítése. Az, aki ezt külső szemléről olvassa, azt mondja, hogy mit beszél a Kosztinra, eddig is ott volt a képviselőtestületben, eddig is minden megtervezett, amit szeretett volna. Azt tapasztaltam, hogy több esetben a régen megszokott képviselői munkahelyet, az, hogy előzetesen mindent megbeszéltünk, megtárgyaltunk, majd a testületi ülésen ezt jóváhagytuk hivatalosan, ehelyett a metódus helyett többször tapasztaltam azt, hogy a képviselőtestületnek úgymond késztényeket kellett jóváhagynia. Igazán éppen azért, hogy ez ne lehessen, ha engem támogatnak a szavazataikkal, akkor mindenképpen a bizottsági struktúrát egy kicsit megváltoztatnám, és visszatérnék ahhoz, hogy a képviselőtestület előzetesen tudjon tájékozódni mindenről, és ne utólag most jóváhagyást kérjen tőle az az ember, aki a munkának ezt a részét végzi el. Példát hozzak rá, mert így azt lehetne mondani, hogy nagyon dobálózok a szavakkal. Nyár elején egyik képviselőtestületi ülésen, mikor már a
piac nagyjából készen volt, képviselőtársam megkérdezte, hogy mennyibe is került ez a falunak. Hát hivatalosan azóta se kapott választani. Az átadón megtudtuk, hogy ez 7 millióba került. Nagyságrendileg. Tehát úgy nem lehet dolgozni, hogy az információk el vannak zárva a képviselők előtt. Ezen mindenképpen változtatni kell. Ahhoz, hogy a munkát jól lehessen elvégezni, és hogy ezt a programot meg tudjam valósítani, szükségem van a támogatásokra. De hogy jól tudjak dolgozni, szükség van olyan emberekre is, akikkel együtt tudok dolgozni. A jelenlegi választáson 19 képviselő közül lehet választani majd a képviselőtestület felé. A Fidesz helyi csoportja ebből 4-et jelöl, és szeretném, hogy rajtam kívül bemutatni azokat a képviselőjelölteket, akik a Fidesz színeiben fognak. Kezdjük azzal a sorrendben, hogy szeretnénk majd a egyéni listás lapon. Bodó Károly. Bodó Károly okányi lakos, és már 4 éve a testület tagja. Folyamatosan az okányi lakosokért küzdött. Nem lépett vissza, amikor viták alakultak ki közte és a vezetés között. Sokszor harcolt az egyszerű emberek érdekeiért, és én úgy gondolom, hogy ezt a munkát a továbbiakban is hasonló lendülettel és hasonló mentalitásban végezni. Hölgyes Győző Benyámin. Béni. Itt talán jobban ismeri mindenki. Valószínű. 55 éves és tőzsgyökeres okányi ő is. A vállalkozókat képviseli a mi csoportunkban, illetve ebben a kis csapatban. Nagyon jó meglátásai vannak, egyébként nem mellesleg a helyi Fidesz csoport egyik alapítója, sokáig elnöke volt, és eddig is sokat segített a munkánkban, meglátásaival, gondolataival, és szeretném kérni, hogy őt is támogassák a szavazáskor. Csordás Attila. Fiatal munkásember, jelenleg az üzemanyagkútnak a kezelője. Igen aktív, igen jó gondolkodású fiatalember, és őt azért javasoljuk az önök figyelmébe, mert az egyszerű dolgozó embereket képviseli ebbe a csapatban, amit összeállítottunk. És ahogy ő megfogalmazta, az egyszerű hétköznapi mindennapok hőseit szeretnék képviselni a képviselőtestületben. Tehát, hogy az én, illetve a mi programunkat támogatni szeretnék, erre nagyon egyszerűen van lehetőség. Először is el kell menni október 12-én szavazni, és ott, amikor 3 lapot a kezébe vesz, akkor megfelelő helyre kell tenni az X-eket. Ebbe egy kis segítséget is nyújtanék azoknak, akik esetleg nem biztosak a dolgokba. Ha ezt a programot szeretnék támogatni, akkor a polgármester jelölti listán az első helyen szereplek, és oda szeretném, ha tennél az X-et. És a képviselőinket az egyéni listás helyeken az 5., 8., 12. és 13. helyen fogják megtalálni, illetve kérném a lakosokat, hogy a megyei listán is támogassák a Fidesz listáját, amelyik a 2. helyen fog szerepelni, azért, hogy minden szinten képviselni tudjuk összhangban a kormányzati célokkal, összhangban az önök érdekeit.
És akkor megkérném vendégeimet is, hogy pár szóba mondják el véleményeket. Először országgyűlési képviselőnk, dr. Kovács József. Tehát kérném a gondolatának elmondást. Köszönöm a lehetőséget, és nagy szeretettel köszöntök mindenkit, aki a mai összejövetelünket a jelenlétével megtiszteli. Ugye, mivel Imre kezdte, hogy a helyi Fidesz csoport ebben az évben úgy döntött, hogy önállóan képviselőjelöltet állít, nyilvánvalóan szövetségesekkel együtt. Természetesen a Fidesznek a dominanciája az itt teljesen egyértelmű. Nyilván a Tolnai Péter barátom még majd ki fogja ezeket a gondolatokat egészíteni, de én úgy gondolom, hogy ez egy teljesen természetes igény volt a helyi csoport részéről. A magam részéről ugye az új választókerületi rendszerben és az új választási rendszerben Okány települést, amely én szívemhez és hozzám személyesen is nagyon közel áll, el szeretném mondani. Ezeknek a részletezésében nem fogok belemenni, hogy miért, hát ezt tulajdonképpen az ember vagy érzi, vagy nem, tehát ezt nem lehet megmagyarázni. De tulajdonképpen a mi politikai családunkban azért, mert rendkívül becsületes, tisztességes embereket ismertem meg itt ezen a területen, egyébként a nem kifejezetten politikailag hozzánk tartozó emberek részéről is nagyon sok rendes embert nagyon régóta ismerek Okányban. Ugye a megyei kórházban 42 igazolt munkaéven van, amiről tájékoztatásképpen szeretném elmondani a főigazgatói beosztásomról. Én önként lemondtam, 2016-ig lettem volna, mert összeegyeztethetetlen az új parlamenti rendszerrel, amelyben megfeleződött a létszám. Ettől függetlenül azért járok nyilvánvalóan oda, és igyekszem segíteni. És amikor én megkaptam ezt a választókerületet, akkor az elsők között jártam itt az okányi csoportban, ahol nagyjából mindig egy meglehetősen szép létszámmal, egy alkotó műhellyel találkoztam, és nagyon harmonikus volt az együttműködésünk, és az is. De tulajdonképpen ilyen félkarú voltam egyedül. Megmondom azt is, hogy miért, mert hát a politikai munkában sem lehet társak nélkül dolgozni, és nekem óriási ajándék volt az, amikor Tolnai Péter barátom, aki a megyei önkormányzatnak az 5. ciklusát fogja megkezdeni, miután a 2. helyen van a megyei listán, és itt rögtön meg is ragadnám az alkalmat, ugye a polgármester jelölt mellett, a helyi képviselők választása mellett a 3. szavazólap az a megyei önkormányzatról fog szólni, ami szintén nagyon lényeges. Ennek majd az elemeit Péter sokkal hivatottabb, hogy elmondja, hogy milyen összefüggésben. Tehát a település megye nélkül és fordítva működik, egyébként csak nem jól. Ugyanúgy, mint ahogy működik Okányban is a helyi közélet, de nem tökéletesen jó ez a helyzet. Ezt megállapíthatja az ember, hogyha ide érkezik. És nem azért, mert elmondják neki, hanem azért, mert amire Imre utalt, és elnézést, hogyha kicsit ilyen személyesen, most nyilván a polgármester jelölt úr, tanácsnak úr, és ezt lehetne mindenféle rangokat mondani egymás között, aminek én túlzottan sok értelmét nem látom persze. Ezért is mondom ilyen kicsit személyesen, mert nem volt megfelelő az információk áramlása oda-vissza és egyáltalán, és ebből nyilvánvalóan fakadtak olyan fajta problémák, amelyek teljesen egyértelműen tetten érhetőek voltak. Az előtt pedig teljesen értetlenül álltam, miután a 2010-es választásokon 2 győztes választás volt, és ugye bő 2 év múlva kaptam megint ezt az új nagyobb választókerületen belül Okányt is, aminek én
személy szerint nagyon örültem, és a tavaszi eredményeket, az itt elvégzett munkát és a többség támogatását én nagyon köszönöm. De azoknak is köszönöm, akik nem támogattak, de elmentek szavazni, mert ugye úgy nem lehet egy választást megnyerni, hogy csak egyedül jelöljük magunkat, és akkor utána megnyerjük azt a küzdelmet, ami nem egy nehéz mutatvány. Én azzal kellett, hogy szembesüljek Okányban, hogy aki ezt a politikai identitását, nézetét, hovatartozását vállalta, az bizonyos területen az életnek különböző területeit hátrányt szenvedett. Ami egyébként teljesen helytelen. Helytelen a mi részünkről is, mert ugye amikor feláll az új testület, abban kivétel nélkül mindenkinek azonos szerepe van, mindenkinek azonos joga van, mindenkinek azonos lehetősége van, és itt csatolok vissza erre a problémára, a piac 7 milliójára, meg a sok-sok mindenre, amit én most mondjuk majd egy-két dolgot megemlítek esetleg, amelyben mindenképpen illik elsősorban a képviselőtestület tagjait, de szerintem az egész lakosságot korrekt módon tájékoztatni. És itt megragadom az alkalmat, a civil szervezetek azok nem arra valóak, mint amire Magyarországon a civil szervezeteket használják, hogy az én politikai nézeteimet támogassák, győzelemre vigyék, és egyáltalán ebben próbálják manipulálni az embereket. Részletekben nem fogok belemenni, de itt van, és ezt nagyon sokan nem értik, ennek a bizonyos norvég alapnak a kérdése, amelyet azért nem fogok kifejteni, mert ebbe bele lehetne kötni nyilvánvalóan, hogy hát ugye nem értik, hogy lehet az, hogy valaki, egy ország idehozza a pénzét, civil szervezeteket támogat, és hát tulajdonképpen vannak, akik akadékoskodnak, meg ezt leellenőrzik, meg kifogásolják, meg sok minden egyéb, akkor én szeretném megkérdezni itt a jelenlévőket, de a választ tudom, hogy a norvég alapból mennyi érkezett ide Okányba. Nem tudom, mert lehet, hogy érkezett, ugye semmi. Igen, mert ez a norvég alap valahol földrajzilag is egy bizonyos nagyvárosban, annak a nagyvárosnak bizonyos belső kerületeiben realizálódott, és bizony beleszövődött bizonyos kis politikai jellegű gondolatokba is, amit én nem tartok természetesen teljesen egyértelműen kizártnak vagy hibásnak. Fordítsuk meg, amire Imre utalt. Tegyük le a névjegyünket, végezzük el a munkát, teljesítsük az emberek igényét, mert a civil szervezetek irányába azért mennek az emberek, mert a politikát vagy nem szeretik, vagy távol akarnak tőle maradni, attól elmennek ők szavazni, és mindenkinek megvan a politikai nagyjából hovatartozása, aki elmegy, aki nem megy, aki pedig nem megy el, ő pedig utána egyáltalán ne kritizáljon semmit, mert nincs joga tudni. Ez a helyzet. Aki nem megy el szavazni, és utána a legnagyobb szájjal mondja, amit kell, akkor köszönjük szépen, tetszett szavazni, nem mondta. Hát akkor további szép napot kívánok. A másik kérdés pedig az, hogy itt ilyen apró dolgokkal kellett szembe szállnunk, bizonyos hatalmasságokkal, nagyságokkal, hogy hát uraim, ne tessék már haragudni. Itt én úgy tudom, mert sokszor megfordultam Okányban, sem kommunista üldözés nem folyik, sem liberális üldözés nem folyik, de akkor fideszes üldözés se folyjon. Meg semmilyen egyébként. Ez a helyzet. És akkor kvittek vagyunk a történetben. A másik dolog az, hogy Péterrel együtt mi nem is tudjuk megmondani, hogy hányszor voltunk itt. Mert nem számoljuk tudnélik. Egy politikai erőnek, egy megyei önkormányzatnak, akár egy párt alapján szerveződő politikai társaságoknak is egész egyszerűen meg kell jelenni a településen. Apa ölében maradjunk. Teljesen egyetértünk és nagy biztonságot jelent. És ilyen formában mi egész egyszerűen igyekszünk itt megjelenni, amit
el szeretném mondani, hogy nem biztos szintén, hogy mindenki nagyon jó szemmel nézett. Mert ha valaki idejön, akkor lát a pályán, vagy lát valamit, vagy ha nem lát semmit, akkor is, de a jelenléte is lehet esetleg zavaró, soha nem ezzel a szándékkal jöttünk, mindig segíteni szerettünk. És akkor, amikor ugye ezek a történések megvoltak, a 2 10-es választás után a 2 14-es választást is sikeresen lettünk, 4 győztes választáson vagyunk túl. Hát bennünk Tolnai Péterre, aki barátommal, aki a kampányt vezeti ebben a körzetben, előtte a délbékésben nagyon sok településen végezte ennek a munkának, és a megye egész területében, a szociális területen pedig itt Okányban is voltunk számos alkalommal, megyei önkormányzatban együtt dolgoztunk. Ugye mi azt szerettük volna, hogy ténylegesen tudjunk segíteni a helybélieknek. Hát miután mi ez a politikai családhoz tartozunk, ezzel a politikai családhoz keresztül, és olyan vetődött bennünk az, hogy nekünk ne legyen önálló jelölt. Tehát mi ezt teljesen természetesnek vettük, és voltak olyanok, akik pedig úgy gondolták, hogy van olyan település egyébként nagyon sok a megyében, ahol egy induló van, és hogyha ő elmegy és saját magára szavaz, akkor már meg is nyerte tulajdonképpen 100%-os eredménnyel a választást. Hál' Istennek Okányban nem ez a helyzet. És még egyszer a helyi csoportban mi ilyen emberekkel találtunk, akik közösséget akarnak építeni. Valóban nagyon sok teendő és nagyon sok lehetőség van. Az Imre által elmondottak. Nagyon sokan nem tudják azt, hogy ebben a pályázati világban, ami előtt állunk, ami óriási összeg, ez egy nagyon bonyolult és nagyon nehéz világ. De a mi politikai családunk egy olyan pályázati rendszert épített fel a Széchenyi programirodákon keresztül, egyébként előadóként szoktuk hozni őket is, Perez Sanyi szokott velünk jönni, most valahol másik helyszínen van, hogy ők teljesen szakszerűen tudnak segíteni a helyi gondolatoknak, a megszületését követően, a pályázatok megírásában, beadásában, stb. Az elbírálásban pedig nyilvánvalóan mi nagyon szívesen segítünk, úgy, ahogy én segítek mindenben. Egyébként én a magam részéről, mert egy politikai fórumon felvetődött a kérdés, és akkor, hogyha ha nem így van, meg nem úgy van, meg ki lesz majd a település vezetője, én úgy gondolom, hogy ennek a településnek én a szolíd lehetőségeim mellett, amióta megkaptam a települést, én nagyon-nagyon sok segítséget igyekeztem adni egyébként, amit én el szeretném mondani, hogy a lehetőségemhez képest az teljesen természetes, hogy a helyi szervezet tagjait erről tájékoztattam, de én soha nem voltam rest a polgármesterből is tájékoztatni valamiről. Egyébként nem csak itt, hanem mind a 20 településen, amikor abban, bármiben segítség érkezett a településre, azt én mindig nagyon-nagyon jó szívvel mondtam, és az már csak az életnek a furcsa fintora, hogy hát a legelőször, legelső alkalommal ennek a bizonyos ideérkező, ma az újságban is lefényképezett mikrobusznak ez először az én tudomásomra jutott tulajdonképpen, és az én támogatásomat, mint országgyűlési képviselőnek kérdezték meg, hogy Okányban mikrobusz pályázati formában, hát azt mondom, hogy a világon Okányban van a legnagyobb szükség mikrobuszra természetesen, amit én nagyon remélem, hogy meg is van, és ezt jó, szíves, egészségesen tudják majd mindenféleképpen közcélra használni. A másik dolog pedig az, hogy én is úgy látom és úgy gondolom, hogy ahol, hát ugye nem véletlenül nézek rá, ugye a közmunka program keretében ugye mindenki tudja, hogy miért mondom ezt, hogy ennek a sokak által kicsit lenézett munkavégzési formának a kamatoztatását, azt adott esetben nagyon-nagyon jól is lehet használni. Egyébként erre mondok éppen egy vésztői példát, nem azért, hogy másik helyekkel példálózzunk egyébként,
ahol szinte csak az anyagköltséget biztosították ugye nektek, és a többit ti megoldottátok, tereket és minden egyebet. És mi lett ennek a vége? Az, hogy szépül a település, amin a Lindével teljesen egyetértek, hogy mindenképpen olyan valóban a kis, közepes és az egyéb kreatív vállalkozások irányába segítséget kell adni, mert nagyon sok értékes munkája van, és amire Imre utalt, ugye, ebben nem az csupán a probléma, hogy idősebb lesz a település lakossága, ha a fiatalok nem maradnak, hanem utána üres lesz a bölcsőde, az óvoda és az iskola, és ez a valódi probléma tulajdonképpen. Ezért kell megfordítani ennek a történetnek a menetét, és ugye visszavinni, sőt, a tanyavilágot preferálni, az állattartást, meg sok minden egyebet, amihez ugye azért csak meg kellett menteni azt a bizonyos gyulai húskombinátot, ott is lehet fanyalogni sokaknak ebben, mert hát hiába állítjuk elő a sertést, hogyha nincs hol eladni, leadni, stb. És ugye azért az nem megengedhető, és most nem személyeskedni szeretnék, hogy elő- és mélyhűtött, különböző külföldi származású sertéshúsokat kelljen Magyarországon felhasználni egyébként, különböző nyersanyagként. Én például a Csaba Parknak is nagyon örülök, aki Békés Csabán létesül, mert ez mind-mind előre viszi a közös dolgaikat, és nem visszafogja. Egyébként én most nem azért, mert én ezt említettem, az alkosság valóban sokkal többet érdemel, szorgalmas. Nagyon fontosak a közösségi terek, én úgy gondolom, hogy én magamtól mondtam egyébként, megmondom, hogy ennek a épületnek, ahol most vagyunk, ennek és az egész környezetének a rehabilitációja mindenféleképpen nagyon szükséges lenne, mert a kor követelményeinek ma már ez nem felel meg, és én ebben szeretnék segíteni, és természetesen sok mindenben. Arról pedig már csak úgy szinte a margon mondanék 3 mondatot. Közép csókolom, jó esét, nem tetszettek elkésni, itt vagyunk. Hogy ugye a lakosságnak nagyon fontos természetes a mindennapjainak a biztosítása, az alapellátási feladatok biztosítása, az orvosi ellátás, az ehhez kapcsolódó szakrendelői, illetve kórházi ellátás, amelyet én nem fogok felsorolni, hogy javult-e vagy nem javult. Be kell menni a Gyulai kórházba, és hogyha van gyalog sem nagyon lehet bemenni, most már nem autóval, mert fel van túlva minden, és építve van, átépítve van minden, ami mind a jövőt szolgálja. Még ennek a végéig én szeretnék nem maradni, hanem segíteni ott a történetben, mert hát a munkatársaim általában most inkább csak főnöknek szólítanak, és mindig akkor szólnak, hogy főnök kellene egy kis pénz, mert megint egy kis forrás hiánynak, megint erre-arra kellene, és akkor az ember elindul és próbál ebben segíteni. Én minden esetre ennél többet nem kívánok mondani, annyit igen, hogy támogassák jó szívvel a polgármester jelölt urat, a helyi képviselőtestület jelöltjeit. Nagyon jók a jelöltek, nagyon tisztességes, rendes, becsületes emberek, és döntsenek bölcsen. Mi itt 30 körüli létszámban mondjuk, nem ez a lényeg, hogy hányan vagyunk, az a lényeg, hogy ezeket a gondolatokat, amik itt megfogalmazódnak, el kell mondani másoknak. Ezen a héten még nagyon sok mindenkit meg fogunk a közösség részéről keresni. Lesznek telefonhívások, nem zaklatási jelleggel, és tegnaphoz egy hétre döntsön ez a település is bölcsen, és én úgy gondolom, hogy akkor legyen egy nagyon jó polgármestere, jó képviselőtestülete, de egyben egészen biztos vagyok, hogy amit Imre mondott, a szemléleten mindenféleképpen változni kell. Aki közügyekkel foglalkozik, ott semmit nem lehet eltitkolni. Tehát én, amikor a kórháznak átvettem a vezetését, és ezzel be fogom mondanom zárni, addig mindenféle információ ilyen-olyan nem titkosított, de nem lehetett hozzájutni senkinek. Én azt mondtam, kinyitottam a szobámnak az ajtaját, itt vannak a kórháznak az iratai, mind a 2000, akkor 500 dolgozó bejöhet, elkérheti a papírt, megnézheti, mire, mit fizetünk, hogyan, mennyit, miből.
milyenek a mozgások, mert hát mondtam, hogy ez nem az enyém, ez a kórháznak, a közösségnek a pénze, ezt mi termeljük meg idézőjelbe téve, mert hát ugye az elvégzett teljesítményért kapjuk a finanszírozást. És amióta én ezt a lehetőséget biztosítom, meg biztosítottam, amíg minden nap ott voltam, ennek a biztosítása után soha senki nem akart semmit megtudni egyébként. Addig mindenki kíváncsiskodott volna, úgyhogy most is. A szobában egyébként, mondom konkrétan, ami volt, meg hát még vannak ott dolgok, szabadon be lehetett jönni. De hát én erre, tessék, parancsolj, akkor mire vagy kíváncsi. A főnököm, az osztályvezetőkörös nem hajlandó nekem megmondani, hogy milyen eszköz jön az osztályra. Hát ha ő nem mondja meg, akkor tessék, itt van, ilyen fog lenni. Hát ilyen mindenféle, amivel ugye operálnak, meg mindenfélét csinálnak. Én úgy gondolom, hogy a közpénzeit nyíltan, az emberekkel egyeztetve kell mondani, és én azt hiszem, hogy egy ilyenfajta összefogással szemlélt. Azt mondom, hogy teljes váltással, de mindenképpen változtatással előre tudunk jutni. Én ezért jó szívvel ajánlok mindenkit az önök és önökön keresztül a figyelmébe, hogy bölcs döntést kívánok a hétvégi választások. Köszönöm szépen! Tolnai Péter, térnénk fel, hogy gondolatait ossza meg. Köszönöm szépen! Jó estét kívánok, tisztelt Hölgyeim és Uraim! Hát eltelt 4 év, mondhatjuk úgy is, hogy idősebbek lettünk 4 éve, mondhatjuk úgy is, hogy nagyon-nagyon fut a szekér, már olyan értelemben, hogy az életünknek a szekere, és hát sokan, akik elértünk egy bizonyos kor, úgy érezzük, hogy 2 szerelmet sebességgel megyünk kifele az erdőből, mint amennyire a fiatalabbak befelé vágyódnak. Hát ez egyfelől örömteli, másfelől természetesen az élet elvárulja. 4 évente, mint tudjuk, és ez a úgynevezett, nem úgynevezett, a választás véleményem szerint, és sokak véleménye szerint a demokrácia egyik legnagyobb lehetősége, hogy 4 évente az emberek, most 2-5 évben van erre lehetőség, tulajdonképpen lehetőségük van a választópolgároknak úgy az ország vezetése tekintetében, mint a település vezetése tekintetében véleményt mondani, változtatni, választani. Gyakorlatilag, ha jól végezte a munkáját az eddigi vezetés, településvezetés, országvezetése, akkor megerősítik. Ha kevésbé jól végezte, akkor itt van a lehetőség, és ezzel élni kell, hogy akkor le kell váltani. Én úgy gondolom, hogy természetesen az okányiak ezt nagyon bölcsen fogják tudni október 12-én. El szeretném mondani önöknek, hogy természetesen a Fidesz Magyar Polgári Szövetség is élve azzal a lehetőséggel, hogy jelölhetünk polgármestereket, jelölhetünk képviselőjelölteket, éltünk ezzel a lehetőséggel, és feltettük a kérdést. Egyfelől úgyis én kifejezetten politikusként szerepelek már 21-22 éve Békés megyében, talán még annyit elmondhatok magamról, hogy a Fidesz megyei, egyik megyei alelnöke is vagyok. Hogy miért éppen Post Imre Pokány polgármester jelöltje a Fidesz részéről. Hát először is, mert alkalmas ennek a posztnak a betöltésére. Másodszor, nem utolsó, nincsenek sorrendek. Mert ő egy tisztességes ember, akinek van tapasztalata a település vezetése tekintetében, képviselőként már bizonyított. Azért, mert a helyi társai, a helyi csoport, a helyi közösség őt találta a legalkalmasabbnak arra, hogy a jövőben megmérettesse magát a választásokon, és adott esetben, hogyha a lakosság részéről támogatást kap, megfelelő támogatást kap, akkor ő vezesse a okányi önkormányzatot polgármesterként képviselőtársaival egyetértésben. És azért is, mert 2 választáson
ő volt az egyike azoknak, akik a legnagyobb intenzitással vették ki a részüket a munkában, és maximálisan, jelzem, ez a legfontosabb, bírják, élvezik a közösség és a nagy közösség támogatását is. Ez megyei szinten, országos szinten is érvényes. El szeretném önöknek mondani, hogy természetesen lehetősége van mindenkinek a demokrácia adta lehetőséggel élni és indulni különböző közéleti szereplőként. De számomra ez egy nagyon-nagyon fontos és meghatározó dolog, hogy aki közéleti szerepet vállal, az a minimum, hogy legyen őszinte, az a minimum, hogy szolgálja a legnagyobb alázattal azt a közösséget, akit ő képviselni akar. Az a legfontosabb, hogy mindig mondjon neki igazat, és mindent mondjon el. Pozitívat, negatívat. Hogy törjék ezt a lápoló telefon. Már letettem a táskába, nem tudom, hogy hova dugja meg. Elnézést kérek. Itt van benne a táskában. Nyomnánk ki, vagy ott kérem, hogy nincsen el. És az a legfontosabb, hogy mindjárt megjövök. Nem értek hozzá, ez már nem az én világom, nem tudom lehalkítani, elnézést kérek. És az a legfontosabb, hogy ha negatív dolgok történnek, ha pozitív dolgok történnek velünk, akkor is álljunk ki az emberek elé, mondjuk el, hogy problémáink vannak, vagy mondjuk el, hogy pozitív dolgok történtek. Én néhány pillanatra belenéztem a polgármester jelöltek kampányanyagában. Hát megmondom őszintén, hogy a jelenlévő polgármester jelölt anyagát megnézve, én úgy gondolom, hogy egy előremutató és az emberek fejével gondolkodó anyagot láthattunk. Nagyjából hasonlít a Fidesz jelöltjének kampányprogramjába. Nyilvánvaló, hogy két különböző ember másként látja a világot bizonyos dolgokban, de összességében egyetlen egy közös pont biztos van, hogy váltást kell Tokánynak, mert ez a jövő és a fejlődő váltogat. Viszont hiányoltam a harmadik polgármester jelölt, és ebben a pillanatban a regionális polgármester anyagából azokat a tényeket, amelyek bizonyos az elmúltban nem történtek. Többek között hiányolom, hogy elfelejtette Fekete polgármester úr leírni, hogy 35 millióval konszolidálta Tokányt a kormány. 35 milliós adósságát szabadította meg a kormány ezt a települést. Ez egy óriási lehetőség arra, hogy az uniós források megérkezésekor egy tiszta lappal induló, a lehetőségeket kihasználó település várja mindazokat a lehetőségeket, amiről néhány gondolatban fogok beszélni. Elfelejtette polgármester úr, és félrenésen nincs semmi gondom Fekete Zolival. Mi egészen jó emberi kapcsolatot alakítottunk ki a hosszú évek során, de hát ő másként látja a világot, úgy gondolja, hogy ami úgy a nagy közösségtől érkezik, azt talán úgy érdemesebb úgy prezentálni a lakosság felé, mint hogyha végtelenül jól gazdálkodtunk volna, végtelenül ügyesek lettünk volna, takarékosak, miközben azért az élet és különböző körülmények arra kényszerítették a települést, hogy bizony legyen adóssága, mert egyébként nem tudta volna fenntartani az intézményeit, és sok minden indoka van ennek. El kell mondjam, és természetesen képviselő urak, kedves jó barátomat, nem szeretném kijavítani, honnan is venném én a bátorságot. Ugyanis ez a mikróbuszos dolog, amit szintén nem látok ebben a kiadványban, ez úgy történt, hogy ennek a térségnek lett 3 darab mikróbusz felajánlva. Melyik az a 3 település? És így lett kiválasztva Tokány, Sarkadkeresztúr és Bélmegyer. Nos, ez is valahogy egészen érdekes módon kimaradt ebből a történetből. Kimaradt az a 10 milliós tűzifa
akció is, amelyet a kormány hirdetett meg. Sőt, miniszterelnök úr kifejezett kérése volt, hogy lehetőség szerint a térség országgyűlési képviselője, aki erősen lobbizott azért, hogy egy-egy hátrányos helyzetű település minél több rászorulnak tudjon téli tűzifát a nagy hidegre és különböző okokra hivatkozva nyújtani. Hát gyakorlatilag meghívást nemhogy nem kaptunk, tulajdonképpen a fa egyszer csak ki lett osztva, mire érve kaptunk, addig már jöhettünk volna esetleg barátsággal ebben az akcióban részt venni, ami úgy gondolom, hogy egy pozitív lehetőség lett volna. A tekintetben senki nem hálát vár, senki nem azt várja, hogy az országgyűlési képviselőnek különböző köszöneteket és himnuszokat zengenek az emberek, de mégiscsak azt hiszem, hogy aki lehetőségeket és pénzt hoz, forrásokat hoz, azért legalább azt a lehetőséget meg kell adni, hogy jelen legyen azon az eseményen, amikor az emberek megkapják, és talán egy kis biztatással is élhet a jövőre nézve, hogy jövőre reméljük, hogy kevesebben fognak rászorulni arra, hogy szociális tűzifát és különböző szociális dolgokat kapjanak. Hát ezek sem történtek meg, ezt is hiányolom ebből a kiadványból. Én úgy gondolom, hogy a közéleti embernek ez a minimális kötelessége, hogy őszinte legyen, a valóságot mondjál. Nem azt mondtam, hogy hazudott, nem azt mondtam, hogy valótlant állított, hanem az, hogy elhallgatta a valóságot. Ez valahol egy icipicit úgy majdnem, hogy fedi egymást. De milyen alapon merek ilyen dolgokat mondani okányban? Azt hiszem, hogy majd a itteni emberek el fogják dönteni, hogy ez egy korrekt dolog, vagy nem. Ez valószínűleg az is elképzelhető, hogy csak az én értékrendemben okoz problémát. El szeretném mondani önöknek, hogy egy kicsit foglalkozunk a jövővel, mert ez a legfontosabb. Ezért van talán szükség arra, hogy Okányban is változás történjen, akár olyan formában is, hogy váltással történjen meg a változás, mert azt hiszem, hogyha 12 évig gyakorlatilag csinálgatunk valamit, az még nem feltétlenül szolgálja a legeslegmaximálisabban az ott élő emberek érdekét. Én úgy gondolom, és van rá jó néhány pozitív példa, hogy egy polgármesternek, egy képviselőtestületnek az a dolga, az a kötelessége. Eltesz esküt, hogy az emberek érdekeit szolgálja minden áron, tűzön, vízen át, minden áron. Úgy gondolom, hogy jó néhány ilyen polgármester van. Én nem feltételezem rossz indulaton, legkevésbé rossz indulaton, hogy polgármester úr nem próbál megtenni mindent, de hát azért helyek közel sikerültek ezek a nagy teljesítmények. Nagyon fontos a civil világ támogatása, hiszen megyei képviselőként ebben a világban élek, ez a feladatom. Azt hiszem, hogy nélkülük egyáltalán nem működik az élet. Hisz a társadalom legalább kétharmadát a civilek adják ki. De a civileknek is akkor lesz jobb, hogyha a településen élőknek is különböző pozitív lehetőségek lesznek adva. El szeretném önöknek mondani, hogy jelentős változások előtt áll Magyarország. Jelentős változás akkor történt, amikor 2010-ben kétharmaddal polgári kormány megnyerte a választásokat. Tudjuk nagyon jó, hogy egy csődszélén tántorgó országot vett át az Orbán kormány, akkor másodszor, 2014-ben az önök szavazatának is köszönhetően harmadszor. Ez történelmi dolog, ugyanaz a miniszterelnök vezette ki a válságból és a kátyúból húzza ki az ország szekerét, harmadszor ez Európában még nem fordult elő. Nos, eljutottunk oda, hogy 4 év alatt tulajdonképpen a tűzoltás megtörtént. Ugyanis a kormány döntései a kétharmados többségnek köszönhetően alapjába véve nem az emberekre terhelte a terheket. Egy olyan világviszonylatban is egyedülálló
történetet mondhatunk el mi magyarok magunknak, hogy ehhez a világhoz nem mert hozzányúlni senki. A bankok világához, a multik világához. Nos, a magyar kormány 2010-es évek elején nem volt más választása egyébként. Valakit, vagy a lakosságot, vagy valakit meg kellett adóztasson ahhoz, hogy a költségvetési egyensúly valamilyen formában rendbe jöjjön, Magyarország ne kerüljön gazdasági csődbe, mert abban még belegondolni is borzasztó, hogy az a iszonyatos mennyiségű hitel, ami terhelte az országot, és ami terhelte az embereket, meg terheli ebben a pillanatban is, reméljük nem sokáig. Sőt, nem reméljük, hanem tudjuk is. Ez valamilyen formában kompenzációra kerül. Nos, azok, akik kiszivattyúzták, kirabolták az országot, azok közteherviselésre lettek kényszerítve. Meg lettek adóztatva a bankok, meg lettek adóztatva a multicégek. Ez természetesen kiverte a biztosítékot Európában, úgy a keresztény konzervatív világban, úgy a baloldali értékrendet valló kormányok és világ tekintetében, mert abban a pillanatban, amikor az ő bankjukat bármilyen sérelem érte, rögtön hazafivá váltak, és már rögtön Németországot, Angliát, Franciaországot, ki tudja ki mindenkit nem ért sérelem. Nos, az elmúlt 4 évben azért történt egy nagyon-nagyon jelentős rezsicsökkentés, ami szintén az emberek zsebében hagyott nagyon komoly összegeket. Ez érintette az önkormányzatokat. Az elmúlt 4 évben, mint ahogy beszéltem róla, megtörtént az önkormányzatok konszolidációja. Átalakult az önkormányzati rendszer. A megyei önkormányzat korábban intézményfenntartóként működött, természetesen minden 4 évben a ciklus kezdetekor át kellett venni minden olyan intézményt, amelyet az önkormányzatok felkínáltak, de közben a feladatok nőttek, maga a normatív, a finanszírozás az nem növekedett ugyanolyan mértékben, ennek megfelelően sodródtak az önkormányzatok a csőd szélére. Így tudni kell, hogy ma Magyarországon egyetlen önkormányzatnak egy fillér adóssága nem lehet. Nem tudjuk, hogy bő év alatt esetleg ki kalandozott el az adósságok világában. Én úgy gondolom, hogy nagyon fontos, hogy megváltozott az a törvény is, hogy minden polgármester, minden képviselő a saját vagyonával felel azért a döntésért. Ma már felelősségre vonhatók a polgármesterek, képviselők. Én úgy gondolom, hogy ez nagyon rendjévaló. Nos, ezekkel az előzményekkel és egy közel 4%-os gazdasági fejlődéssel, ami korábban -7 volt, számoljuk össze, hogy mennyit változott a világ. Ezekkel a lehetőségekkel léptünk mi be annak a világnak a kapujába, amikor egy új uniós költségvetési forrás elosztás lesz. A 100%-os forrás rendelkezésünkre fog állni, ezt nem ajándékba kapjuk. A 8000 milliárdot plusz minden reményünk megvan arra, még 1000 milliárd vidékfejlesztési plusz forrás is fogunk kapni. Nos, változások történtek a tekintetben is, hogy kik fogják megkapni ezeket a forrásokat. Korábban azért ez volt a jellemző, hogy egy jelentős részét elvitték a multik, ezt tudomásul kell venni, egy nagyon nagy részét elvitte a főváros, és egy másik nagy részét elvitték a Dunántúli megyék, akik tőkeerősek voltak, tudtak pályázni, volt önerejük, tulajdonképpen ki tudták meríteni annak a lehetőségét, hogy pályázzanak. Nos, a Békés megyei települések nem is nagyon voltak abban a helyzetben, hogy tudjanak pályázni, mert hogy gyakorlatilag sodródtak az adósság és a nyomor közelébe. Ebben a pillanatban nincs adósság, és megváltozott a szemlélet. Nem a főváros fogja az uniós források javát kapni, nem a Dunántúli megyék fogják kapni az uniós források nagyobbik felét, nem is Bács-Kiskun megye fogja megkapni, hanem a leghátrányosabb helyzetben lévő megyék fogják megkapni a legnagyobb összegű forrásokat. Sajnos, vagy örömteli, ki maga döntse el, a Békés megye a harmadik legtöbb forrást kapó megyék közé van sorolva ebben a pillanatban, és
és a jövőben is. Ennek megfelelően a következő 7 évben Békés megye a harmadik legnagyobb összegű uniós forrás fogja megkapni. Ennek a 60%-a eldöntött tény, munkahelyteremtés, vidékfejlesztés, különböző vállalkozásfejlesztésekre, és el szeretném mondani, hogy még egy másik nagyon fontos, én úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon fontos döntés is megszületett, ugyanis az elődeink teljesen a regionális világ felé sodorták Magyarországot, régiókban gondolkodtak. Nos, az élet igazolta, hogy Bács-Kis megye, Csongrád megye, Békés megye volt egy régióban, mire mi oda jutottunk, hogy valami kis forrást kapjunk, addig Bács-Kis megye és Csongrád megye elvétte az utolsó fillérig, mi már legfeljebb a lyukas kalapunkat hozhattuk haza. Most ez a világ is megszűnt, gyakorlatilag mindenki vészharangot kongatott a megyék végét jelezték, mert hogy tulajdonképpen átmenetileg a megyék szerepe az majdnem, hogy jelentéktelenné vált, ugyanis az intézményfenntartói szerep az átkerült az államhoz, így esetleg lehetett olyan látszata is, hogy a megyéknek semmilyen szerepük nem lesz. Nos, a megyéknek teljesen felértékelült a szerepe, területfejlesztési és uniós források elosztása lesz az egyik nagyon fontos feladata, és természetesen megmaradt a nemzetiségek, a civilek és egyéb korábbi feladatai maximálisan megmaradtak. Nos, arról tudok önöknek beszámolni, hogy már eldöntötte a kormány Békés megyének már eldöntve 54 milliárd forinthoz van ítélve. Ebből 28 milliárd fölötti összeg fölött a Békés megyei önkormányzat fog diszponálni, a megyejogú város Békéscsaba és környéke mintegy 17 milliárd fölött fog, és természetesen a 9 járásnak is mintegy 22-3 milliárd forint fog jutni, leosztva járásokra mintegy 2,2 milliárd forint lesz járásonként felosztva. És még van egy érdekesség ebben, az elmúlt 2 évben tulajdonképpen felkészülés történt arra, hogy hogyan fogjuk fogadni ezt az irdatlan mennyiségű pénzt. Ez úgy tűnik, hogy irdatlan mennyiségű pénz, de én azt hiszem, hogy Magyarországnak legfőképpen Békés megyének irdatlan mennyiségű pénzre van szüksége ahhoz, hogy fel tudjon zárkózni legalább középszintre azokhoz a megyékhez, ahol lényegesen jobban élnek az emberek. Nos, nem lehet azt elhinni, hogy egyszer csak a jövő héten talán már ki fogják írni a pályázatokat. És teljesen felkészületlenül fogjuk várni, semmiféle pályázatok, semmiféle elképzelések ne legyenek a tekintetben, hogy hogyan fogja fogadni Békés megye mindazokat a lehetőségeket, amik előttünk állnak. Ennek megfelelően egy párbeszéd indult el, mint egy 2 évvel ezelőtt, a Békés megyei önkormányzat és mind a 75 település között, a Békés megyei önkormányzat és különböző vállalkozások, különböző a mezőgazdaságban élők irányával, tulajdonképpen az egész társadalommal, az egész Békés megyei társadalommal egy párbeszéd indult el, és ennek megfelelően kialakult egy olyan koncepció, amely mentén gyakorlatilag a települések jogos és reális igényeit is ki fogja elégíteni valamilyen szinten ez a forrás. Mert tulajdonképpen ez csak egy csepp a tengerben. Számtalan más lehetőség is lesz a tekintetben, hogy pályázzanak a magyar vállalkozók, a magyar társadalomban élők valamennyien. Ennek megfelelően azt hiszem, hogy az önkormányzatok már, akik felmérték az igényeiket, felmérték a lehetőségeiket, mindenki fel van készülve egy-egy tervvel. Nem látom. Nyilvánvaló, hogy a jelöltek nem tudnak felkészülni semmilyen tervvel, mert azt sem tudják, hogy mi vár rájuk ebben a pillanatban, bár a képviselőknek elvileg lehetőségük van, hogy belelássanak az önkormányzat működésébe
középtávú vagy rövid távú elképzeléseibe, de hát azért ezek így választások környéken annyira oldalasan nem nagyon állnak ezek a lehetőségek rendelkezésükre, hogy különösebben figyelembe vegyék, főleg, hogyha potenciális ellenfélként is jelennek meg a pályán. Ezért én úgy gondolom, hogy minden körülmények között az emberekkel konzultálva, az emberek érdekeit képviselve, és nem is tudok mást elképzelni, mint hogy csak és kizárólagosan az emberek érdekeit képviselve szabad nekiindulni a választásnak, és egy sikeres, eredményes befejezés után az emberekkel megbeszélve, mik azok a legfontosabb, az őket érintő legfontosabb elemek az életükben, amit a leginkább meg szeretnének valósítani. Természetesen nem lehet kacsalábon forgó várakat, de a realitás talaján állva minden további nélkül élni kell azokkal a lehetőségekkel, azokkal a bölcs ötletekkel, amit a lakosság részéről. El szeretném mondani, hogy gyakorlatilag egy komoly szemléletváltás történt a tekintetben is. 2010-ben alig több mint 3 millió ember dolgozott Magyarországon. Magyarország volt a rokkantnyugdíjasok világa. Amikor előfordult olyan is, hogy valaki nagykorúvá vált, már rögtön rokkantnyugdíjassá is vált azon a pillanatban, amikor megkapta a személyigazolványát, vagy ha bár most már 14 éves kortól lehet személyigazolványt kapni, de maradjunk annál világnál, hogy az én megítélésem szerint, és hála Istennek a kormány és a parlamenti többség megítélése szerint minden egészséges ember dolgozzon. Nem mindenkinek van lehetősége, hogy munkahelyen tudja ezt a tevékenységet elvégezni, ezért találta ki a segélyek világa helyett a kormány a közmunkaprogramot. A közmunkaprogramot, amiről szintén nem olvasok egy sort sem. Ez a közmunkaprogram nem 57 000 forintról szól. Ennek éppen a duplájáról szól a közmunkaprogram, ugyanis az önkormányzat nem 57 000 forintot kap a kormánytól, hanem ennek a dupláját, ami eszközbeszerzésre különböző ezt a munkát segítő dolgokra kell fordítani, ami biztosítja, hogy a közmunkaprogram eredményesen tudjon működni. Én nagyon-nagyon szomorú vagyok, ahol némelyik polgármester ezt elfelejti elmondani az embereknek, hogy hé emberek, hát ez nem csak 57 000 forint, és az adófizetők pénze. Nos, amikor 100-110 000 forintról beszélünk a közmunkaprogramban egy hónapban egy főre jutó az önkormányzat irányába érkező bevételről, akkor szerintem az kimeríti a bűnkategóriáját, hogy 47 000 meg 57 000 forintról beszélünk. Becsapjuk az embereket, nem mondunk nekik igazat, és folytathatnám ennek a ragadását. El szeretném önöknek mondani, a kormány törekvése és szándéka, hogy a közmunkaprogramot értékalapú munkává tegye. Nos, erre jó néhány településen van is lehetőség, de képviselő úr már beszélt róla, néhányszor a közelmúltban jártunk itt az önök szomszédjában, Vésztőn. Összességében az egész országnak tulajdonképpen lehetne egy mintatelepülése a Vésztőn működő közmunkaprogram. Meg kell nézni a vésztői köztereket. Mind az ott élő emberek kezemunkájának az eredménye. Gyönyörű közterek vannak, amit a közmunkások készítettek el. Gyönyörű olyan köztéri építmények vannak, aminek a fizikai letéteményesei a közmunkások. És emellett értékteremtő munkát végeznek. Én először mindig arra gondoltam, hogy ha véletlenül belemegyünk a családba, meg szokták mondani, hogy nem is szabad ott az útszélén sem megállni, amíg akármilyen szükség van a családra, nem szabad pisilni, mert az nem egy jó érzést vált ki. Amikor Molnár Sándor polgármester úr, jó barátom elmondta, hogy ők család fognak termeszteni, akkor én ezt egy kicsit
komolytalanul nevetségesnek tartottam. A végén kiderült, hogy ez már 20 000 eurós bevételt hozott a településnek. Azt, hogy a polgármester elment és utána járt munkatársaival, hogy ki merte volna hinni, hogy Németországba exportálnak paradicsomot. Nos, ez mindenkinek lehetőség. Mindenkinek adva van, hogy keresse, soha nem fog a lehetőség hozzánk jönni. Nekünk kell keresnünk a lehetőséget. Most ezért gondolom én, hogy kreatív és olyan településvezetőket kell választani bárhová. Legyen az bármilyen színű, rendű, rangú ember, aki mindent megtesz annak érdekében, hogy egyfelől gazdaságosan működtesse a települését, másfelől ott élő emberek kifejezetten jól érezzék magukat. Jól érezzék magukat a gyönyörűen felépített parkokban, jól érezzék magukat ott abban a munkacsarnokban, ami néhány nappal előtt át lett adva, és 70 embernek a munkáját fogja biztosítani, jól érezzék magukat, ahol egyre gyarapszik a munkahelyteremtés, 2-3-400 ember fog dolgozni, 470, jól gondolom, 470 ember végez értékteremtő becsületes munkát. Amellett én úgy gondolom, hogy ennek erkölcsi értéke is van, nem is kicsi erkölcsi értéke van. Egyfelől visszaadtuk a munkabecsületét, másfelől, amikor a gyerekeink azt látják, hogy a 40 éves életerős édesapa nem 9 órakor, 8 órakor még nem az ágyban henyél, hanem 7 órakor elmegy dolgozni, és utána büszkén mondja, hogy a falu központ az én munkámnak is köszönhető. Másfelől lehet, hogy kevés most még 57 000 forint, de arra kell törekedni, hogy ez minél magasabbra emelkedjen, mert ez fogja felfelé nyomni a minimálbért és a béreket is. Nem utolsó sorban én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon fontos dolog, hogy a közmunkaprogramnak köszönhetően ott dolgozók mintegy 10-15%-a már visszakerült a munka világába. És ez csak emelkedni fog. Ez csak emelkedni fog annak is köszönhetően, hogy egyre többen ismerik fel azt, hogy szociális szövetkezeteket hoznak létre, különböző olyan szövetkezéseket, szövetségeket, ami minden körülmények között az ott élő embereknek jót fognak tenni, az ott működő, a településen és a környező településeken működő konyhákra és egyéb szociális intézményekben nem lengyel, nem argentin, nem tudom, hogy honnan, milyen mű húsokat fognak hozni, hanem az okányban termelt zöldséget, csirkét, tojást, és sorolhatnám mi mindent helyben, magyar termék, helyi termék, ennek sokkal nagyobb értéke lesz, nem beszélve arról, hogy ami felesleg, azt el fogják tudni termelői áron adni a helyi embereknek, ezzel is lehetőséget biztosítani arra, hogy minél inkább a szegénység minél kisebb legyen. Beszélhetnék még itt a szociális ellátórendszer átszervezéséről. Ez szintén önkormányzati feladat, részben átvállalta az állam. De mint ahogy polgármester jelölt úr is mondta, a legfontosabb célcsoport a gyermekek és a család. Én úgy gondolom, hogy a jövő csak abban az esetben teremthető meg, hogyha mi mindannyian, akik munkaképesek vagyunk, dolgozunk, értékes tagjaivá válunk a társadalomnak, mert alapjában jöve egy elkeseredett ember soha nem tud teljes értékű tagja lenni a társadalomnak, mert kilátástalanabb látja a jövőjét. Ezért nagyon-nagyon sokat kell helyi szinten is tenni, természetesen országos szinten is. Ezért nagyon fontos, hogy vasárnap önök nagyon bölcsen döntsenek amellett, hogy itt Okányban a változás egy új világot fog hozni, egy új nézetet fog hozni, egy megújulást fog hozni, mert ez még nem azt jelenti, hogy egy rossz indulatú rossz ember a jelenlegi polgármester úr, hanem azt jelenti, hogy ő valahol megállt. És én azt hiszem, hogy a lendület már pedig itt Okányban sem állhat meg, mert csak akkor lesz jó és sokkal jobb az itt élő embereknek, hogyha a lendület
eljutatja mindazokat a lehetőségeket ide is, mint ahol Békés Magyarország bármelyik területére. Ezért tisztelettel ajánlom az önök figyelmére, és kérem önöket, hétvégén szavazzanak Kosztümére, Fidesz jelöltjeire, mert ők garanciák arra, hogy Tokányban egy jobb világ fog jönni a következő időszakban. Köszönöm megtisztelő figyelmet! Zárásként engedjék meg, hogy megköszönjem a Horváth Gyuszinak a felvételt elkészítő, annál is inkább, mert ez az első alkalom, amikor az Okányi Újság nem jelent meg egy olyan külön számmal a képviselők és a polgármesterek bemutatkozhattak volna. Nem említettem, de terveink közt szerepel az újság megreformálása szintén, hiszen egy helyi közéleti folyóirat nem engedheti meg magának azt a luxust, hogy ne számoljon be egy ilyen fontos eseményről, ne tájékoztassa a lakosságot. Úgyhogy még egyszer köszönjük Gyuszi ezt a lehetőséget, és mindenkit megkérünk most is, hogy október 12-én menjenek el szavazni, és reményünk szerint támogassanak minket, képviselőkkel, jelöltjeinket, engem, mint polgármestert, illetve a Fidesz megyei listát. Köszönöm szépen mindenkinek, szép estét!